Üdvözlök mindenkit! Ebben a videóban a Firka program kamerakezelési képességeit fogom bemutatni. A felvételi tesztekhez ezt a kameraállványt fogom használni. Ez egy olyan állvány, amit mi régen, amikor még mozgáspróbát vettünk, akkor ezt használtuk a fölvételekhez. Látható, hogy van neki egy alulvilágítós lapja, de általában a felső világítása megfelelőbb. Érdemes olyan helyre tenni az állványt, hogy ne zavarjon bele se a direkt napfény, se a falak színe. Ez különösen akkor lehet érdekes, hogyha színes képeket akarunk fölvenni. A fehér fal az teljesen jó diffúz fényforrás. A világító testekről annyit, hogy próbáljunk olyan lámpát szerezni, amelyiknek a fénye nem vibrál. Ez a képminőség miatt nagyon fontos. A fénycsövek vibrálnak a legjobban, a ledekkel is lehet probléma. Igazából lassan kikopóban lévő hagyományos izzók a legjobbak, még szerintem azért lehet ilyet is beépíteni. A fotókamerákat, fényképezőgépeket speciális menetű csavarral lehet az állványhoz rögzíteni. Ez kiszedhető régi háromlábú állványból, vagy fényképezőgépnek a tokjából. 1/4 colos Whitworth menet. A nagyobb kameráknál 3/8 colos ugyancsak Whitworth menetet szokás használni. Metrikus csavarokat én nem ajánlom, hogy használjunk, azzal tönkretehetjük a kamerán lévő menetet. Ezt esetleg egy alátét közbeiktatásával beletehetjük ide az állványba, és akkor ezen keresztül hozzá tudjuk csavarozni a kamerát az állványhoz. Az animációban rajzokat ilyen stiftre, angolul pegbar szoktuk rátenni, amit itt a kezemben tartok, ez egy repülő stift, ezt az animátorok használják főleg, nagyon könnyű vele dolgozni, könnyen pakolható alulra, fölülre lehet vele rajzolni. Ez a következő képméret, ez alapján lehet a különböző képméreteket megrajzolni a papíron, tehát ezt aláteszik, átrajzolják. A számozása, ugye hát Amerikából származik a rajzfilm, a képméretnek a száma az a vízszintes mérete hüvelykben. Készítettem itt egy tesztábrát, amin sokféle olyan dolog van, amit a kamera láthat. Különböző sűrűségű vonalak, összetartó vonalak, piros és kék vonal, amiket az animátorok különböző dolgok jelölésére használtak. Meglátjuk majd, hogy melyik kamera ebből mit fog kihozni. Magát a mozgáspróba fölvételt a repülő stift helyett ilyen stiftes táblával érdemes végezni. Ennek az az előnye, hogy nem kell leragasztanunk a kamera alatt, tologathatjuk ide-oda, amikor beállítjuk a képet, és a rajz ennek a súlya miatt nem fog elmozdulni. Tehát ha kellő óvatossággal kezeljük, a rajzokat ezzel nagyon könnyen lehet cserélgetni a kamera alatt. Először ezt a kamerát szeretném megmutatni. Ez egy CCD fekete-fehér ipari kamera, a 2000-es évek elejéről. Az objektívje az külön alkatrész, tehát azt külön egységként kellett megvenni. Ha letekerem, akkor ott látható a képalkotó chip. Az objektívje egy zoom objektív, 3 dolgot lehet rajta állítani. Ez a zoom, mögötte van az iris, és van még egy élességállítási lehetőség rajta. Olyan objektívet kellett keresni, amelyik kb. 1 méter távolságról éles képet ad. Az ilyen régi kamerákat TV-tuner kártyával lehet a számítógéphez kötni. A BT848-as videó bemeneti chip van rajta, ez ugye a 2000-es évek legelejéről származik. A későbbi példányoknál a chipnek a továbbfejlesztett és hát véleményem szerint lebutított verzióival helyettesítették 878-assal más gyártók chipjeivel. Ezen a kártyán látható, hogy van egy kompozit bemenet, és van egy S-videó bemenet is. A kompozit bemenetnél ugye a szín és a világosság információ egymásra van kódolva, az S-videónál viszont szétválasztott, hogyha fekete-fehér ipari kameránk van, akkor azt az S-videónak a világosság jelbemenetére kötjük. Hogyha nem zavaró az, hogy a szín jelbemeneten nincs jel, és jobb eredményt kapunk, ez egy lehetőség a képminőség javítására. Tehát ezt most bele fogom tenni a számítógépbe, és megnézzük, hogy milyen képet ad ezzel a kártyával. A videó kimenet az fekete-fehér 50 Hz-es videójel, ez nagyjából a PAL-nak és a SECAM-nak felel meg színesben, de ez még a színes előtti szabvány, tehát ez egy egyszerű fekete-fehér jelet ad ki, egy BNC csatlakozón keresztül. A videomagnóknál, tévéknél ezt az RCA csatlakozót használták, és ugye TV-tuner kártyánkon is ilyen RCA csatlakozó van, tehát egy ilyen kábellel fogom összekötni. Van még egy másik kábelem is, aminek a vége az egy S-videó csatlakozó, a másik vége viszont szintén ilyen RCA.
ezzel pedig meg lehet próbálni az S-videó bemenethez hozzákötni. Tehát felszereltem a kamerát, és becsatlakoztatom a kábelt a TV Tuner kártyának a kompozit bemenetére. Itt látjuk a nyers képet, tehát ha húzgálom a kamera alatt a táblát, akkor látszik, hogy mozog. Az élesség nem túl jó. Egy olyat meg szeretnék mutatni, hogy a nagyítást, ha maximumra fölviszem, akkor ennél a kártyánál itt látható egy fekete csík a kép szélén. Most, hogy ezt eltüntessük, ezért a nagyítás paramétert egy kicsit lejjebb veszem, mikor belezoomol egy kicsit a képbe, és már is eltűnt a kép széléről ez a zavaró csík. A kamerát most rázoomolom pontosan a képméretre, és megpróbálom az élességét beállítani. Egy olyan megoldás hasznos lehet, hogy belezoomolok a képbe, ezt az egérgörgővel csinálom, és így fölnagyítva látom a vonalat, hát ennél élesebb nem lesz, úgy látszik. Ez azért kis felbontású, tehát ez maximum 768x576 pixeles fölbontást enged, hagyományos analóg tévéjelről van szó. Ezután a fényerővel és a kontraszttal beállítom, hát látszik, hogy a piros vonal szinte eltűnik, a kék valamennyire látszik, és hát a fekete vonalak látszanak jobban. Van egy pici hordótorzítása a képnek, ez a kamera objektívjéből adódik sajnos, és akkor A1 néven ezt a képet le is fotózom. És most nézzük meg a másik S-videós kábelt, ami ebbe a másik csatlakozóba jön. Tehát átállítottam a kamerát az S-videó bemenettel. Itt az eszköz változatlan maradt, viszont valahogy ezt meg kell neki mondani, hogy most már az S-videó bemenetet használja. Ezt itt a bemenetnél S-videóra váltva lehet megtenni. Így most a másik bemenet képét látom, ami rögtön föltűnik az előzőhöz képest, hogy van egy ilyen zavaró pontminta. Hát ez most, hogy abból adódik el, hogy a világosságjel a kamerához van kötve, a színjel pedig nincs bekötve sehová, ezt nem tudni. Viszont, hogyha az eszközre rámegyek, vannak különböző beállítási lehetőségek, nézzük meg, hogy hát ha valamelyikkel ezt ki lehet küszöbölni. Color Killer. Kapcsolom. És ám el is tűnt. Egy ilyen lehetőség is van a firkában, hogy ha itt ezt a tolókát elhúzom jobbra, akkor a bal oldalon a nyers képet látom, anélkül, hogy itt ezek a fényerő és az egyéb beállítási lehetőségek változtatnának rajta. Nézzük meg, lehet még az élességen egy picit javítani, hát nem nagyon lehet, de ez ilyen, viszont lehet, hogy egy picit jobb a kép így. Érdemes talán, főleg, hogyha több rétegbe vesszük fel az animációt, úgy beállítani a fényerőt, hogy a háttér az teljesen fehér legyen. Ehhez van egy ilyen segítség, hogy itt legalul be lehet kapcsolni az árnyékmaszkot, ekkor ami teljesen átlátszó, az fehéren látszik, és aminek egy pici átlátszósága is van, annak lesz egy ilyen kék színe. Ez segítség lehet ahhoz, hogy a fényerővel és a kontraszttal játszva beállíthassam. Van itt egy olyan lehetőség is, hogy gamma, ez a világos és a sötét közötti átmenetnek a görbéjét adja. Ezzel lehet egy kicsit még a képet tovább javítani, illetve van még egy szűrőnk, ami tulajdonképpen a képnek egy élesítését végzi el, nagy frekvenciás összetevőket emeli ki. Most, hogyha kikapcsolom a árnyékmaszkot, akkor látszik, hogy körülbelül ilyet lehet. Hát a piros az továbbra is halvány, a kék valamennyire látszik. Ezt most A2 néven szintén lefotózom. Ha átmegyünk ide a kifestésbe, akkor össze tudom hasonlítani, tehát ez volt az első változat, ez pedig, amit most az S-videóval tudtunk felvenni. És itt a vége. Köszönöm a figyelmet!